Sziasztok, én mondjuk Zsolt, ez itt a barátom Lalika, csak Hello. nem az a neve. Na, kezdjük is. Gyere utánam, Lalika. Hol vagy? Itt vagyok, nem látod? Hol? Vádlumolok. Sehol. Ja, itt vagy. Na, gyere utánam. Jövök. Na, most megmutatom, amit az előbb találtam, amit nem is én építettem. Pedig itt mindent ketten megépítettünk Lalikával. Hárman, mert Dávid is segített. Arról nem is tudtam, de mindegy. Nem emlékszel, Dávid az Alex-szal volt. Tényleg. Na akkor... Ja, meg a azon Martin. megtaláltam, de hát... Ja, nem, Martin. hol a faszomba? Ja, ott van. Gyere utánam. Erre, és akkor... ez volt az, amit meg szerettem volna nektek mutatni, amit nemrég találtam benne. Azt nem én építettem. Ezt Azt az egyet. Azt az egy hajót. többit Azt- építettük. Ja. Akkor menjünk is. Elég. Ezt szerettem volna nektek bemutatni. Jaj. Ez egy ilyen kertész faszom. Hol vagy? Itt vagyok a sziklásban. Annak a kertész faszomban. Nem tudom, hol vagy. Ja, ott vagy, oké. Jövök. Gyere már be! Ne rombolják, köcsög! Menj be ebbe a lyukba! Csak maradj ott! Mondom, maradjál ott, vagy kilépek. Na. Ezt a fájlról úgyis. Nem látok. Hehe, jól átvértülök. Bibi, nem fogsz megtalálni. Na, akkor kezdem azt a faházasat. Na látlak, Lalika. Megtaláltalak, azt nem foglak. Na, gyere utánam. Itt vagyunk, itt bent. Na, menjünk bele. Láncról kell, ugye? Hol a faszomban kell bemenni? Tudom, hogy hol kell. Akkor mutasd meg. Erre fel, legfelülre. Na, elfelejtettem. Olyan régen voltam ebbe a fájlban. Mi a fájlban? Ezt mi építettük? Tegnap. Pont ez az. Tényleg. Nem, itt 1000 éve. Hé, mi a faszért rombolsz? Így lehet csak bejönni. Hol vagy? Bejöttem. Akkor tudod mit? Menjünk le a faházba. Jó nagy faházat építettél. Meg azt hiszem Dáviddal. Hát én ebben nem voltam benne, azt tudom. Azt én is tudom, hogy te nem voltál benne. Ezt Jól a építetted. Dáviddal építettem. Jó nagyot építettetek. Meg is van, hogy hol kell bemenni. Uta. Itt a faljába. Csak lentem nagyon. Várjatok, meg kezd merülni az aksim, akkor holnap találkozunk. Na, sziasztok!